Kedves érdeklődő, bemutatunk egy brosűrt, melyet dr. Eugen Jónás, orvos-pszichiáter írt 6 nyelven. A magyar nevű cím Mit él át az ember a halála órájában. És mindjárt az első lapon látjuk az újonnan megválasztott szlovák köztársasági elnök Andrej Kiska köszönő levelét. Azután már következnek a fő téma 6 nyelven. Dr. Jónás leveleket írt Barack Obama elnöknek és Simon Peres elnöknek többször is, itt vannak szlovákul és az angol nyelven. A 23. oldalon angol, héber és arab címek, cikkekkel, melyet dr. Jónás írt. Azután 2014. évre prognózis dr. Eugen Jónástól, szlovákul és angolul, azután következnek köszönő levelek a pápáktól és szlovákiai püspököktől. Végre van egy cikk szlovákul, melyben szlovákiai és cseh kommunisták köszönik dr. Jónásnak a prognózisait. Végül dr. Zuzana Zvolenská, egészségügyi miniszterasszony köszönő levele. Ez itt van. Most a brosűr hátlapja, és újból az első lap, melyen dr. Jónás fényképe is van.